Régen olyan voltam, mint te. Sebezhető, bizonytalan, halálra rémült. Aztán minden megváltozott. Csupán 12 órája. Kérem, nem tudok semmit! Nem csináltam semmit. Kérem, könyörgök! Egy különleges kis csomagot rejtettünk a gyomrodba, és tele fogod szállítani nekünk. Tartsd be a szabályokat, és senki sem sérül meg. Nincs hozzá kedvem. Úgy tudjuk, egy ember az agyi kapacitásának csupán 10%-át használja. De... Mi lenne, ha lenne rá mód, hogy az agyunk mind a 100%-át használjuk? Mire lennénk úgy képesek? Tessék! Norman professzor, most olvastam a kutatását az agyi kapacitásról. Kicsit kezdetleges, de jó nyomon jár. Köszönöm. Olyasmikre vagyok képes, amiket még nem csináltam. Érzek mindent. Irányítani tudom az elemeket körülöttem. Elképesztő. Találkozzunk. Higgyen nekem. Luc Besson filmje. Ez a vegyület az agyunk új területeit tárja fel. Képes új dolgokra. Ez nem kerülhet rossz kezekbe. Akkor menjünk. Hölgyem, ne mozduljon, kérem tegye fel a kezét. Hamarosan Percről percre nő az agyi kapacitása. tárd ki az elméid. Fokozd a képességeid. Mi lesz, ha eléri a 100%-ot? Fejlődj. Fogalmam sincs. Scarlett Johansson, Morgan Freeman. De ő a kulcsa mindennek. Lucy. Én vezetek. Hé, nem, ez egy rendőrautó. Hamarosan a mozikban.